Sziasztok, szép napot! Hát eltévedtem. Komolyan mondom, eljöttem kirándulni, és nem tudom, hol vagyok, gyerekek. Arra van, talán kelet, de egyszerűen az autóval is beragadtam a homokba. Nem tudom, hogy hol vagyok. Komolyan. Mi ez? De találtam közben valamit. Nézzétek, gyertek velem. Mik ezek? Atyaig, mekkora panelek. Hűha, na de nézzük meg, mi készül itt. Na hát, kint vagyok itt a tanyán, jó messze mindentől, síri csend és hullaszag, mármint hullaszag nincsen, de gyönyörű. Nézzétek meg. Sehol semmi, gyerekek. Fúj a szellő, csiripelnek a madarak, gyönyörű a táj. És hát van itt ilyen gyönyörűség, panel rengeteg. Hát fő van pakolva 6-20-as panelek, brutális nagyok. Segítek itt egy ismerősnek bekötni a rendszert. Ugye tényleg van egy tanyaház, kert, ugye itt ez egy legelő lesz, tyúkudvar, ott bent a fák között, gyönyörű. Hát megmondom őszintén, kiköltöznék még én is. Na, de nézzük meg a paneleket, hogy milyen panelek is ezek. Hát eljövök ide messze, már itt ugye már be vannak kötve a többik. No, hojla. Nézzük meg, ugye itt bírunk mérni a teszterrel egyelőre. Itt van, mint látjátok, 640 wattos panelek, gyerekek. 44,36 volt, és 14,43 amper, ugye ez a munkapontja. Hát így néz ki. Most jelenleg, hát jaj, mindjárt lejtem a telefon. Jelenleg dél van, felhő. Na de nézzünk egyet a teszterrel, hogy milyen is a letermelése egy ekkora panelnek. Ugye ez longi panel, brutális nagy, de komolyan. Hát ezt tetőre fölrakni, ne bírnád. Na, hozom a tesztert. Na nézzük a csodát. Ha bekapcsolna, ugye a szokásos teszterem, hát már eléggé kevés benne az akkumulátor. Egyelőre a nyitott feszültségen 48,9 volt, de hát így felhő van. Nem tudom, hogy ez meddig megy föl, mindjárt mondom, panel szerint 53,7 a nyitottja. Hát igen, nyomjunk egy tesztet. 259,2, ugye 5,4 amper, és 48 volt a munkapont. Süt ki a napocskánk, és megy fölfele a feszültség és a nyitott. De nem rossz, 461, úgyhogy belebírok nézni a napba. Most 267, így állunk. Nézzünk egyet mindjárt, hogyha teljesen kisüt a nap. Hát, ha csak ennyit lehoz árnyékba, felhőbe, hát az már jó. De ha szerintem 100 wattot, az is közel 2 kW. 208, hát várunk egy picit. Ugye itt beesett a munkaponti feszültségünk 49-ről. 203, na egy 2 percet várok, és akkor nézzük napsütésbe. No, még mindig ilyen felhős, de 530 watt. Most megint bejött egy felhő, folyamatosan változik. Igen, hát mikor eltakarja a napot, 260, és dél van, pont optimális, ez déli szögbe van. Annyi, hogy télire van optimalizálva, mint láthattátok, hát ilyen közel jó 65 fok, 70 inkább, vagy fölötte a dőlés szöge. Ugye ez nyáron nem optimális, csak télen ilyenkor letermel annyit, amennyit letermel, de azért hát itt 10 kW bőven le fog jönni. 655, hoppá, azt nézd, kisütött a nap. 731, nincs rajta optimalizáló. Szerintem az valami fals adat volt.
vagy hirtelen, ahogy a felhő elment a nap előtt. Hát, érdekes. Ennyit nem kéne tudnia. 472. Na kisüt a nap, 652. 648. 47,7 szorozva 13,6 amperre. Hát ennyi az. Így néz ki. Napsütésben 655 watt. Azért ez komoly. Na de mutatok valamit, hogy mekkora a panel. Hát hozzám képest, ugye itt van egy ilyen tuskó, nem érem fel a tetejét. Közel 176 centi vagyok. Na de mutatom a másikat, hogy mi van itt bent. Mint kaptam az infót, 250-es a tábla magassága, azért az brutális. Na de mutatom, mi van itt. Ugye ott vannak a panelek, és akkor itt van egy reaktortér. Na hát őket már láthattátok. Voltak ott felém az akkumulátorok, és van egy ilyen deje inverter, brutális nagy. Az adattábláját 48 volt, ugye egyértelműen IP65-ös, szóval ezt még kintre is tudod rakni, hát nem rossz. 16.000 wattos, szóval igen, 16 kW-ot ki tud adni magából, azért ez komoly gépezet. Ugye itt is írja Sun 16K, ugye a modellje, a típusa, hát igen, ez brutális, 3 stringet kezel, mindjárt leszereljük az előlapot, van egy ilyen brutális nagy kapcsolója, a DC switch, ugye kapcsoló, rakjuk a földelést, dobozokat, és beüzemeljük a kicsikét, rá lesz kötve az AC, hát ez itt egy szép kis rendszer lesz. Igaz, télen ez a 20 kW aksi, ez kiderül, hogy mennyire elég. Nálunk nem lenne elég, megmondom őszintén, de ha nincs mosógép, szállítógép úgy folyamatosan használva, akkor azért még elég is lehet itt. Na de szedjük le az elejét. Levarázsoltam az elejét. Hát ez azt komoly gyerekek, ezt nézzétek. PV1, PV2, PV3, ugye így van megoldva. Ide jön a bateria. Brutális. Azért nem spórolták ki, megmondom őszintén, 16 kW-os kis gépecske. Ugye ide kötöd a generátort, ide itt a load, a kijövőnk, és akkor itt van ugye a hálózatot adsz neki. Na hát itt nem lesz hálózat adva neki, meg hát nem is szabad. Hiába mondják, hogy lehet, ezekre nem. Én azt mondom, hogy nem kell. És ugye ide jön a földelés, cseket ide kötöd be. Rejjá. Hát ez így néz ki. Vannak ilyen szép kis feriteink. Itt a legyek nagyon zabálnak. Meg van határozva, mit hova kell rakni, melyiket. Hát nem sajnálták ki tényleg belőle a cumót. Brutális gépezet. Itt is ugye van a vezetéknek hely, bőven, ezt majd át kell lukasztani, és úgy kell befűzni ezeket a csatlakozásokat, a vezetéket, hát igen. Itt azért ez már nem kispályás vezeték. Na de hát ott jövünk be a stringekkel, 3 stringet fog kezelni, ami nagyon brutális. Hát
Nem is tudom, hogy ezt hogy bírta föltenni a tulaj. Ez nagyon kemény, gyerekek. Ez nem tudom, szerintem van vagy 120 kiló minimum. Hát sajnos így a belsejében nem bírunk belenézni, hogy mi hogyan van, mert hát van rendli, bár külföldi rendelés, de hát igen, nagyon brutális. Kezdjük el kötözgetni, mert sose lesz este. Na de délután 5 óra van, hát fölkerültek a panelekre, ugye töltődik az aksi, plusz itt a panelről 1,8, hát egy 5 perccel ezelőtt közel 2 kW volt, itt délben azért a csúcson fog termelni eléggé szépen. Ugye, mint láthatjátok, itt teljes szigetüzem van, nincs hálózat, itt nem is lesz hálózat, így fog működni a rendszer, szóval nem rossz ez az inverter, ugye itt ha rámész, látod a külön stringeket, melyik string mennyit termel be, tényleg már nem optimális. A napsütés, hát a házban 36 megy egy izzó, itt az aksiban meg töltődünk, hát igen, mennyivel is töltődünk? 1600-zal megy az aksiba, 1600 watt az 1,6 kW. Hát így néz ki. Tényleg hát azért tudjátok mekkora az én kezem, nem kicsi, és az otthoni inverterhez képest, nézzétek meg, brutális ez az inverter, hát ebben biztos van. Hát most már hideget fúj, ugye egy kicsit hűti magát, utána lekapcsol, itt ha bemelegszik az egész inverter, akkor kapcsol le a hűtés benne, nem folyamatosan megy, mint nagyon sok inverterbe, le is állt, ugye? Le is hűlt az inverter, na de nézzük meg, hogy hogyan áll a napocska most a panelekhez képest, hogy ennyi jön le. Itt drasztikusan esni fog a termelés, mert megy ki a nap, ugye percről percre mászik odébb, és nézzük meg. Na hát ugye itt vannak a panelek, így, és ott a nap oldalról süti. Oda megyek oldalra, megmutatom. Hát itt majd mosni kell már a por. Így. Látjátok? Végül is, hát igen, itt már nagyon nem optimális, és közel majdnem 2 kW lejön. Hát ez itt ezt a tanyát végül is el fogja látni. Biztos jó szolgálatot fog tenni. Na de, köszönöm szépen, hogy megnézed a videóimat, feliratkozol a csatornára, kommentelsz, és lájkolod a videókat, hogy pörögjön az algoritmus. Sziasztok, szép napot nektek, mármint sok napsütést, naplopók, sziasztok!